Dumás batyók. Fóliás rapper akar lenni. Hé, Tóriás, hát te mit csinálsz itt? Láttál már igazi rappert? Hát, láttam már egyet-kettőt. És élőben? Nem. Na, én rapper akarok lenni, és arra gyakorlok. Hát miért nem jelentkeztél az X-faktorba? Ja, tényleg. 3 hét múlva? Próbálkoztam, de azt mondták, hogy túlképzett vagyok. Na persze, azt hiszed sikerülni fog. Álmodozzál csak. No, majd meglátjuk, hogy ki az analfabéta. 3 hónap múlva Tóriás megnyerte az angol X-faktor legrosszabb rapper címét. Hallgassátok meg, mit énekel. Ha elhiszed, ha nem, akármit csinálok, nem tudom magamról levakarni. Jó szép, kerek a feneke, szép a melle, de... Nem igaz a kis csaj, hogy meddig játsza még, hogy rázza magát, pedig tökre leég. Hát ringanak a csípők és kimbonak a csöcsök, azt hiszi, hogy ettől a szék mellé ül, mert nem tudja még, hogy az ász az az én. Attól eredbe, hogyha a konyhába lép, de mosás, főzés, takarítás ez a dolgod, úgyhogy úsd G.